Szóljál már, hogy mit tarj. Kislány, hogy kapodom meg is zsákítésének. Andris, gyertek csak ide fele. Mindig szoktam várni az utolsó alkalommal, az utolsó vendég, vagy nem vendég, hanem embereket, akik szeretnék gratulálni tél és feleségét, és kívánom nektek, hogy nagyon boldog legyetek, amit
Csaba. Van-e valódi igaz elhatározott szándékod és kényszerítés nélküli szabad akaratod hitves társul venni ezt a hajadont Erikát, akit itt magad előtt látsz? Nem ígértél kötelezőleg más valakinek házasságot? Nem. Jó, segítek, hogyha... Jó, Erika? Erika, van-e valódi igaz elhatározott szándékod és kényszerítés nélküli szabad akaratod hitves társul venni ezt az ifjút Csabát, akit itt magad előtt látsz? Van. Nem ígértelek kötelezőleg más valakinek házasságot? Nem ígértem. Jó, akkor Házat falai között, fiaim, mint az olajfa sarjadékai asztalod körül. Émen így állatik meg az ember, ki az Urat kéri, áldjon meg téged az Ósionból, és lássad Jeruzsálem javait életed minden napjaiban, és lássad fiaiknak fiait, és a békességet és nap ellen. Áldott Atya és Fiú és Szentléleknek országa, most és mindenkor és örökken örökké. Amen. Békességvel könyörögjünk az Úrhoz. Amennyi békét és lelki közösségért könyörögjünk az Úrhoz. Az egész világ békességet és az egyházának jólétért, és mindjárt kecsítéséért könyörögjünk az Úrhoz. És mindazokért ide itt az igazsággal és Isten félelemmel járnak, könyörögjünk az Úrhoz. Isten szerető, világ és Krisztus pökénkért, Isten Krisztus szerint segélynek papságért, az egész egyház rendét és névért, könyörögjünk az Úrhoz. Könyörögjünk az Úrhoz. Adja meg nekik és nekik mindazt a üdvösségre szükséges, könyörögjünk az Úrhoz. Hogy az Úr is adja nekik tisztes és szeplőtelen házasságot, könyörögjünk az Úrhoz. Őket minden aggódásra akkori szükségtől, könyörögjünk az Úrhoz. Hallgass meg, könyörülj és őrizd meg minket is, fel a kegyelmettel. A legszentebb, legtisztább, legelsőső királyunk, az Isten Szörösünknek, a Szűz Máriásnak, szentek el együtt említvén, önmagunkat egymás egész életünkkel, Krisztus Istenünknek ajánljuk. Mert végének minden dicsőség, tisztelet és imádás, Atya és Fiú és Szentlélek, most és mindenkor és örökké, örökké. Végtelen közösség Isten minden lény alkotója, közemberek iránti szeretetből áldál bősanyák oldal csontját asszonya, akit alakította rád, és megállott őket, mondván növekedjetek, sokasodjatok, töltsétek be a földet, s hajtsatok az hatalmatok alá, és egybekedés által minket őket egy testé tetted. Annak okáért el, hogy az ember atyát és anyját és feleséget ragaszkodik, és ketten egy testé lesznek, és amit Isten egybekötött ember el ne válasszal. Ki Ábrahám szolgálat megáldott sárának kiadattál, s nemzetek sokaságának atyává tetted, aki Izsáknak Rebekát ajándékoztatik szülöttét megáldottad, aki Jákobot Rákellel egybekötötted, s Mrédéből 12 patriárkát tüntettél fel, aki Józsefet a szerettel összekapcsoltad, s házassági gyümölcsőre Efraimot, és Manasszeszt ajándékoztat neki. Aki Zakariásra és Erzsébetre kegyelmet adtad, és az ő fiúkat elővérőködnek választottad, ki ezt a törzséből terv szerint fősorjatni rendelted az örökszüzet, akitől megtestesültél és születtél, az emberek üdvösségére, ki az, aki mondtalatlan ajándékodnál, s nagyóságodnál fogva, a Galilea kárába jöttél, és ottani mennyegzőt megáldottad, hogy kijelesd még a törvényes házasság, és az abból származó nemzedék a te akaratod szerint van. Magad legszentebb Urok, fogad szolgáid könyörgését, valamint hálában megjelentél, úgyis láthatatlanul megjelentvén. Add meg ezt a házasságot, adj egy Csaba és Erika szolgáinak békés hosszú életet, erényességet a béke kötelékében, kölcsönös szeretetet, maradandó nemzedéket, családi áldás, dicsőség, elhatatlan koszorúját, add nekik az égharmatát, a föld kövességét, töltsd meg házukat búzával, porral, olajjal, és minden jó adománnyal, s hogy a szűkölköröknek is adakozzanak. Teljes
bennük levőkre, hűvösségre szolgálok minden kérelmét, mert te vagy a kegyelem, irgalom, ember szerető Istene, és téged dicsőítünk, a tekintetünk atyáddal legszentebb jóságos, elemünkről elkedelekjél, most és mindenkor, és örökkön örökké. Amen. Könyörögjünk az Úrhoz, Uram, irgalmat. Áldott vagy te, Úristenünk, tüdökszerű tiszta házasság, megszentelője, háztesti házasság, törvényhozója, a tisztaság megőrzője, a földjavat hegyes intézője vagy, ki kezdetben alkottad az embert, és őt az eredmények királyává tetted, és mondád meg az emberek egyedül lennie, teremts neki hozzá hasonló segítőt, és felvihetjek a ő oldal csontjából asszony alkottad, kit meglátva Ádám, mondd most a csontja az én csontjaimból, és hús az én húsomból, és feleséget neveztetik, mert férfiúból végzetett. Annak okáért eladja az ember atyát és anyját és feleséget ragaszkodik, és ketten egy testé lesznek, s amit Isten egybekötött ember el ne válassza. Most is maga uralkodó Istenünk küldégi malomszolat, Csaba és Erika szolgáidra, és az, hogy ez szolgálod az ő férjének mindenben engedelmes, ez szolgál, pedig feleségének feje legyen, hogy a te akarat szerint éljenek. Áld meg őket, Úristenünk, megáldott Ábrahámot és Sárát, áld meg őket, Úristenünk, megáldott Jákobot és minden patriárkát, áld meg őket, Úristenünk, amit megáldott Józsefet és a Szenektát, áld meg őket, Úristenünk, megáldott Mózest és Szephórát, áld meg őket, Úristenünk, amit megáldott Joákimot és Annát, áld meg őket, Úristenünk, amit megáldott Zakariást és Erzsébetet. Őrizd meg őket, Úristenünk, megőrizted Noéka bárkával, őrizd meg őket, Úristenünk, amint megőrizted Jónást a szent hagyomrával, őrizd meg őket, Úristenünk, megőrizted a 3 centifűt a tüzes kemencében, mennyből harmatot küldvényt rájuk, szállja meg őket az örök, amit a boldog irana érzed, amikor a drága keresztet megtalálta. Emlékezzél meg róluk, Úristenünk, megemlékeztél énekről, szemről és illésről. Emlékezzél meg róluk, Úristenünk, amint megemlékeztél 40 szent vértanúdról, amikor nekik a mennyből koszorokat küldöttél. Emlékezzél meg róluk az őket felnevelő szülőkről, mert a szülők imádsági erősítik a házak alapjait. Emlékezzél meg, Úristenünk, örömre összegyűlt háznékről. Emlékezzél meg, Úristenünk, Csaba szolgálról és Erika szolgálatról. És áld meg őket, adj nekik házassági áldás, somnemteléket, lelkükben és testükben egyetértést, magasztalt fel őket, mint Libanon cédrusait, mint a gazdagon hajtó szőlőtők, adj nekik bőséges kalászterményeket, hogy teljes megejtésükben mindig jogos előzetesebb dolgokat cselekedjenek, lássák családjukat, mint az olajfa sajradékait asztaluk körül, és minden megkeldetet teljesítve, mind az égi világítók fényeskedjenek általadon, akinek veled egyetemben a kezdetünk atyádnak, előttő szent lelkének legyen minden dicsőség, hatalom és tiszteletimálás, most és mindenkor, és örökkön örökké. Amen. Könyörögjünk az Úrhoz, Uram, irgalmat. Istenünk, mi a pogány nemzetek közül előre egyeztelen eszent egy házalat tiszta szüzet, áld meg ezt az eljegyzést és egyes és emes szolgáidat, és őrizd meg őket békességben és egyetértésben, mert téged élet minden dicsőség, tisztelet és imádás, Atya és Fiú és Szent Lélek, most is mindenkor, és örökkön örökké. Amen. Egyeztetjük Isten szolgáját Csaba, Isten szolgálójának, Erikának, az Atya és Fiú és Szentlélek nevében. Egyeztetjük Isten szolgálója Erika, Isten szolgálat Csabának, az Atya és Fiú és Szentlélek nevében. Mindenki közétek közel, tegyétek rá a kezeteket, jobb kezeteket, szemben most könyvetek, utána meg Csaba. És Erika kezére köszönjük. És akkor utána kell azt mondani, hogy és azt mondani. Én Csaba. Én Csaba. Feleségül veszlek téged, Erika. Feleségül veszlek téged, Erika. És ígérek neked házassági hűséget. És ígérek neked házassági hűséget. Szeretetet és megbecsülést. Szeretetet és megbecsülést. És fogadom. És fogadom.
hogy el nem hagylak, mint halálig, hogy el nem hagylak, mint halálig, sem magamtól el nem bocsátlak, sem magamtól el nem bocsátlak. úgy segélyen engem Úgy segéljen engem a Szent Háromságban egy Isten, a Szent Háromságban egy Isten, a boldogságos Szűz Mária a boldogságos Szűz Mária és minden szentek. és minden szentek. Én, Erika, Én Erika, férjül veszlek téged, Csaba, férjül veszlek téged, Csaba, és ígérek neked házassági hűséget, és ígérek neked házassági hűséget, szeretetet, megbecsülést szeretetet, megbecsülést, és engedelmességet, és engedelmességet, és fogadom, és fogadom, hogy el nem hagylak, mint halálig, hogy el nem hagylak, mint halálig, sem magamtól el nem bocsátlak. sem magamtól el nem bocsátlak. Úgy segélyen engem Úgy segéljen engem a Szent Háromságban egy Isten, a Szent Háromságban egy Isten, a boldogságos Szűz Mária a boldogságos Szűz Mária, és minden és szentek. minden szentek. Amit Isten egybekötött emberrel ne válassza, az Atya, Fiú és Szentléleknek nevében. Amen. Könyörögjünk az Úrhoz, Uram, irgalmaz. Szent Isten, ki a föld porából teremtetted az embert, és oldalcsontjával alkottad az asszony sorszhozással segítő társa vele egybekötötted, mert úgy tetszett felségednek, hogy az ember ne legyen egyedül a földön. Most is magad legszentebb Urunk, küldlekezett szent lakodból, és egyesíts Csaba szolgálat, és Erika szolgálódat, mert az asszony férjével te egyesíted. Közd össze őket egyetértésben, koszorúzd meg szeretetben is, egyesítsd őket egy testé, adj nekik házassági áldást, és jámban nem pedig menőrövet, mert él az ország, hatalom és a dicsőség, most is mindenkor is örökkön örökké. Amen. Megköszönöztet Isten szolgál Csaba, az Atya és Fiú és Szentléleknek nevében. Megkoszorúztatok Isten szolgáló Erika, az Atya és Fiú és Szentléleknek nevében. Amen. Figyelmezzünk, békesség mindnyájatoknak, bölcsesség figyelmezzünk. Dicsőséggel és tisztelettel koronáztad meg őket, és koronát tettél fejükre. És koronát tettél fejükre. Bölcsessége. Szent Pál apostol Efezusiakhoz írt levelének olvasása. Figyelmezzünk. Atyám, fiai, hálát adván mindenkor mindenekért, ami Urunk Jézus Krisztus nevében, az Istennek és Atyának engedjetek egymásnak a Krisztus félelmében. Az asszonyok engedelmeskedjenek férjeiknek, mint az Úrnak, mert a férj feje az asszonynak, mint Krisztus feje az Anya Szent Egyháznak, ugyan ő megszabadítója a testének, de mint az Anya Szent Egyház engedelmeskedik Krisztusnak, úgy az asszonyok is férjeiknek mindenekben. Férfiak, szeressétek feleségeteket, mint Krisztus is szerette az Anya Szent Egyházat, és önmagát adta életre, hogy azt megszentelje, megtisztítván a víznek fürdőjével, az élet igéje által, hogy dicsővé tegye magának az Anya Szent Egyházat, nem lévén azon szeplő vagy redő, vagy más efféle, hanem hogy szent és szeplőtelen legyen. Úgy kell a férfiaknak is szeretniük feleségüket, mint önnön testüket, aki
hogy van kor, mondta Jézus, anyja neki, nincs korod. És mondná neki Jézus, végezem néked is, néked asszony, addig nem jött el az én órám, mondta anyja a szolgáknak, amit nektek mond, cselekedjétek. Vala pedig ott 6 kővedér helyet a zsidók tisztulására, mindenik 2 vagy 3 mértékű. Mondná nekik Jézus, töltsétek meg a mezeket vízzel, és színék tölték azokat, és mondná nekik Jézus, merítsétek most, és vigyétek rászlanynak, és elvőjék, amit megint lett a borra lett a rászlany, és nem tudám honnét valóan, de tudták a szolgák, míg a vizet merítették vala, híván rászlany a bőlegét, és mondná neki, minden ember először jó voltat, és miután megrészegülnek, akkor azt, ami alá való. Te pedig mindenik tartottad a jó volt, ez volt Jézus csodatételeinek kezdete Galileán Kánában, és kijelenti az ő dicsőségét, és hívének ő benne tanítványait. Atyának és Fiúnak, Szent Lélek nevében, amen. Kedves Csaba, kedves Erika, kicsit közelebb állok, mert nehéz az appal szembe beszélni. Minden házasság előtt ugye leginkább az motoszkál bennünk, hogy mit kell tennem, hogy minden a helyére kerüljön, minden úgy alakuljon, hogy az legszebb, legjobb, legtökéletesebb legyen. Ugye most is ugye ezzel teltek el a napjaink, hogy hogyan kell úgy meghívni az embereket, hogy abból gond se legyen, ott is legyenek. Hogyan kell úgy majd ellátni őket, hogy örüljenek, örömmel üljenek az asztalhoz, és ugye sorolhatnánk tovább, hogy kell bejönni a templomba, kapjuk a jó tanácsokat, hogy erre kell figyelni, arra kell figyelni. Azt mondom, egy dolog van, amit nem csak 1-2 napig, hanem életen át követni kell, és magunk előtt kell tartani, mégpedig ez az a feladat, amit nem mások adnak, nem a nagyszülők, nem a szülők, nem a szomszédok, nem a barátok adnak feladatként nekünk, hanem maga a Jóisten ad egy feladatot, egy férjnek, feleségnek, és ezt kell egy életen át szemünk előtt tartani. Ez a legfontosabb, amit a Jóisten adott nekünk. Mert ugye imádkoztuk az előbb, hogy a házasságot az Isten köti össze. Hát nem mi, ugye kevesen lennénk, nem is a pap, nem a pap, hanem a Jóisten. Tehát így hiába vagyunk itt sokan, akkor sem lennénk eleget, hogy egy házasságot tényleg végére is össze tudjunk kötni. Egyedül a Jóisten az, aki összeköthet egy házasságot. És az Isten feladatot ad az embernek. Ennyiben másabb a keresztény házasság, attól, hogy mondjuk csak másfajta módon, akár mondhatjuk ezt ukrán törvények szerint kötünk egy házasságot, vagy egyszerűen bármilyen másfajta szerződés alapján, amikor az Isten előtt kötöm meg a házasságot, keresztény házasság, hogy Isten feladatot ad nekünk. És az a feladat, ez nem más, nem kell, hogy túl sokat keresgetünk, az, hogy boldogá tudjam tenni a másik ember. Ez feladatként adja. A házasság az nem arra való, hogy most kötek egy házasságot, és onnantól kezdve minden az én számomra, ami nekem jó, az minden a helyére fog kerülni, vagy megkapom azt, amit szeretnék, időben, vagy tiszta lesz a ruhám, lesz vacsora, és sorolhatnánk tovább, minden a helyére fog kerülni. Nem ezt jelenti a házasság. A házasság azt jelenti, hogy egy feladatot kaptam, és az a legnagyobb feladatom, legfontosabb feladatom az, hogy a másikat el tudom vezetni a Jóistenhez, el tudom vezetni, mondhatjuk azt, hogy magyarra lefordítva, hogy boldogá tudom tenni a másik embert. Azt hiszem, hogy sok minden járhat a fejünkben, és sok mindenre figyelünk, de talán érdemes, hogy erre próbáljuk meg figyelni. Az Isten azért teremti az embert, azért teremti a feleséget, az asszonyt Ádám mellé, hogy ezt a teljes boldogságra el tudja vezetni. És nem csak az Isten, hanem az alapvető emberi igényünk, emberi vágyunk, az, hogy ebben a boldogságban tudjuk élni az életünket. Nagyon érdekes dolog, hogy ugye a pszichológusok próbáltak mutatni, hogy egy gyerek számára egy családban mi a legfontosabb. És ugye sokat találgatták, hogy mire lenne neki igazán szüksége, és arra jutottak, hogy a gyerek számára a legfontosabb az, hogy a szülei szeressék egymást. Ez az első helyen. Hogy ezt ne felejtsétek el, hogy amikor arra törekszünk egy házasságban, férj meg feleség és feleség a férje iránt, hogy boldogát tegyem a másikat, akkor nem önző módon önmagunkkal vagyunk eltelve, hanem teljesítem az Istennek az akaratát, amire ugye most
tanukkal együtt esküdtettem, teljesítem az Isten akaratát, és teljesítem azt az akaratot, ami talán a legfontosabb egy család életében, hogy férj, feleség első számú feladata az, hogy egymást tudják elvezetni a boldogságra. És ez egy feladat, hogy Jóistentől kaptunk. Ugye tudjuk jól, hogy különböző feladatokat kapunk mi az életben, és tudjuk, hogy azt sem mindegy, hogy kitől kapjuk. Ugye amikor az ember egy fontos személytől kap egy feladatot, az igyekszik azt pontosan és időben teljesíteni. Mert tudja, hogy ez most fontos embertől érkezett ez a feladat, és meg kell tenni, minél inkább igyekszik az ember azt pontosan, lelkiismeretesen tenni. Azt hiszem, hogy nagyobb személy az ember életében fontosabb feladat, mint amit maga az Isten adja nekünk, nem is lehet. Nem találhatunk fontosabb embert, fontosabb személyt, aki feladatot adhat, mint a Jóisten. A Jóistennek feladata pedig Csaba számára az, hogy elvezesse a boldogságra, örömben tudja maga mellett Erikát egy életen át, és Erika számára pedig az, hogy Csabát elvezesse ugyanerre a boldogságra. Hogy értük kezdve az első számú kérdés, mit tehetek a férjemért, mit tehetek a feleségemért. Ha ezt megtartjátok, erre fogtok figyelni, a többi apró vagy hétköznapi mindennapi